Csinál valamit a hazaiaknak. Jó munkát. Jó munkát? Jó munkát. Nem rúgtam be, de régóta szálltam le így a gépről, hogy nem úgy szálltam le, hogy... Elérkeztünk az utolsó epizódunkhoz, amelyben visszalátogatunk egy kicsit VST-be, mert hát nagyon tetszett nekünk a város. Nyaljatok el egy fragólát, vagy egy csokoládét. Visszakta ezeket tartani. Ragazzi mio, Sophocles and ravioli, tortellini. Ravioli, mozzarella, cappuccini, oh Silvia, Atlanti Ocean, Lagito Toro, Silvia. It's now or never. Volt még egy dolog a bakancs listánkon, amit mindenféleképp szerettünk volna kipróbálni, és hát legutóbb, mikor itt voltunk, ellátogattunk a kikötőbe, hogy utána járjunk, hogy milyen lehetőség kínálkozik egy kis hajó kirándulásra, és aztán még egy annál is klasszabb dologba botlottunk. Bérelünk egy jó kis csónakot. Nem volt olcsóbb, mint hogyha hajókázunk. Viszont ha azt nézzük, hogy nem kellett senkivel sem megosztani, csak mi négyen mentünk, illetve hát nem kellett alkalmazkodni senkihez, oda mentünk, ahova akartunk, akkor kötöttünk ki ott, és annyi időre, amennyire akartunk. Szóval ez a tudat, ez valami überfasza volt. És hát éltünk is ezzel a lehetőséggel, amivel azt gondolom, hogy abszolút megkoronáztuk a nyaralásunkat. Hiszen egy szuper élményben volt részünk. Adé, terjedj kilátásból, mert nem tudok ki. A kapitány nem lát. Húzzon az útból. Menjetek a faszomba, geci, még hajót vezetek, már mindjárt összeszarom. És nincs itt a kapitány sapkád. Nincs baj, hagyjad. You start untying the hands of the youth. New kids hear the sound of the
Norbi, ezt ragd már be, légy szíves a szádba. Eszméletlen volt tényleg végig csónakázni ezen a sziklás partvonalon, és ennek köszönhetően aztán olyan klassz helyekre eljutottunk, ahova máshogyan nem is sikerült volna. És aztán megpillantottuk, amint az óriási, szőrös, undorító szörnyetek épp kimászik a vízből. Valami számkivetett mint megérkezett a szárazföldre körül olyan. Ja. Vagy mint valami ősi hibrid képződmény, a Garganus pithecus, aki most mászott ki és kezdi meg a szárazföldi életét időszámításunk előtt 2 millióban. Hit under lock and key, I keep it caged, but I can't control it. 'Cause if I let him out, tear me up, break me down. Why won't somebody come and save me from this? Make it in. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. Hihetetlen volt látni, hogy a tenger micsoda munkát képes végezni, és micsoda barlangokat meg járatokat vájt a szikla oldalába az évmilliók során. Mint hogyha valaki egy ilyen hatalmas pengével kettémetszette volna a hegyet, és mi láttuk volna a keresztmetszetét, jól látva a rétegződéseket, és szinte érezni lehetett az évmilliók súlyát az alsó rétegeken. Aztán persze lehet, hogy ezek valójában nem is így keletkeznek, és én tévedek, de az biztos, hogy csak a természet képes ilyen és ehhez hasonló csodákra. És létezik itt egy mészkő sziklatömb, amit egy halászfiúról neveztek el, aki a középkorban élt, és a sztori a következő. Élt itt egy szerelmes pár, Pizzomuno és Cristalda, és az egyik nap Pizzomuno, a halászfiú kihajózott a tengerre, és útja során szirénekkel találkozott, akik csábították őt énekükkel, hogy menjen le velük a tenger alatti birodalmukba, övé lehet a trón, és hogy legyen velük, de Pizzomuno nagyon szerelmes volt Cristaldába, és ezért visszautasította. A szirének féltékenységből az egyik este elrabolták kedvesét Cristaldát, és magukkal ragadták őt a tenger mélyére. Másnap hajnalban a halászok találtak rá a parton, bánatában kősziklává változva Pizzomunóra, és amely sziklatömb mai napig is a nevét viseli. Hát nem romantikus? Good morning, everyone. We are here with the crew. It's fantastic boat. Hey! Fucking fantastic. F for fantastic.
Hey yo, very nice, very nice. Great experience, beautiful landscape. The sea is like so clean and blue. And a bit salty. Hamar eltelt így ez az egész nap, és aztán elindultunk vissza. És az ezt követő 2 nap az már tényleg pihenéssel telt, nem nyúltam kamerához se, viszont rögzítettem még azt az egy mozzanatot, amikor is idézőjelben ásót ragadtunk a fiúkkal, és egy kicsit kertészkedtünk. Cseresznye és barack. Apricot and cherry. Yeah, you pick one. Magokat ültettünk el, abban bízva, hogy egyszer majd kinőnek és fák lesznek belőle, ezáltal hozzájárulva a föld oxigénellátásának javításához. És hát ez tulajdonképpen egy internetes felhívás volt, a Norbi kérésére csatlakoztunk ehhez az egészhez. Még az utolsó nap este sétáltunk egyet a városban, meg még utoljára megettünk egy finom kerek pizzát. Megmosdattuk a verdát, hogy szép tiszta legyen. És aztán másnap véget értek a kalandok, és hát el kellett indulni haza. És hogy újfent ne legyen semmi se olyan egyszerű és zökkenőmentes, ismét egy kis nézeteltérésbe keveredtünk a szállodával. Mivel nagyon korán indultak a repülőgépek, és hát időre le kellett adni az autót is, annyira korán, hogy akkor még a szálloda kantinja is zárva volt, ezért megkértük a személyzetet, hogy ha lehet, akkor állítsanak már össze nekünk egy pici reggelit, ha nem túl nagy kérés, és hát természetesen prégó, hát hogyne, hát üljél le vazzeg, nem lesz semmi baj, elintézünk mindent. És hát nem is tudom, hogy mire számítottunk, de erre aztán abszolút nem. Szép a csávó le akar tudni, hogy egy száraz croissantnal, meg egy szép kávéval. Azt tényleg. Norbi Fast Motion. Fastest motion in his life. Ezek után inkább úgy döntöttünk, hogy megvárjuk, amíg kinyit a reggelisztető, és hát majd feltankolunk, és útközben megesszük a kaját, de természetesen rögtön leadták a drótot, hogy hát mi lopjuk a reggelit, ami egyébként ki volt fizetve. És hát újfent csak azt tudom mondani, hogy ha rotondon töritek a fejeteket, akkor ezen a szállodán kívül még van itt egy jó pár, ahova el lehet menni megszállni. Thank you very much. Everything good. Perfect service. Bepattantunk hát az autóba, és elindultunk a repülőtérre, és ezzel aztán végleg lezártuk az olaszországi nyaralásunkat. Üzenjetek valamit Rotondónak. Szevasz Roti. Ciao, Ricci. Riti Roti. Arrivederci, Itali. Arrivederci, amore. Semmi obszén, Jó semmi. minden. Jók voltak a programok. Csak sok Csak köcsög sok van. köcsög a szállodában. Attól függetlenül. Ja. Kurva jó volt. Meg szartunk egész héten.
Még a mentős is gyökkettővel megy, tehát még az is nyugodt. Lehet, hogy elájult valaki a recepción, hogy kiosztuk a szendvicseket. Valaki rosszul lett. Úristen, gyertek le közös imára! Képzeljétek el, 6 darab sárga barackot elhoztak. Meg 4 croissant, azt az eget, micsoda büntet. Azonnal izzítsátok az orgorát a templomba. Szóljatok Rotondónak, hogy jöjjön le, és szórjunk átkot mind a 2 repülőgépre, hogy légörvénybe szenvedjenek. Ha légörvény lesz, akkor félni fogok a vallásos emberektől innentől kezdve. Pedig biztos, hogy lesz. És egy szuper jó egy hetet töltöttünk itt el a srácokkal, tényleg simán el tudnánk képzelni idős korunkat egy ilyen gyönyörű helyen, de hát reméljük, hogy az még azért odébb van, és reméljük, hogy addig sok ilyen klassz kalandba lesz részünk még, amit hogyha úgy adódik, majd szintén dokumentálni fogok. Nem kell croissant vagy szendvics? Nem kell sem. Nem? Szevasztok! Szevasztok, kapjátok be! Többiek nevébe is szeretném megköszönni, hogy velünk tartottatok. Remélem, hogy azért a rossz kép és hangminőség ellenére valamennyire élvezhető volt a dolog. Hamarosan lehetséges, hogy találkozunk. Sziasztok! Metált a népnek! And if you recognize any problem with your device, immediately inform the cabin crew. Mindig belalunk